A játék kezdetén draftolnunk kell a megfelelő játéktáblát. Ez a játéktábla 7 ilyen kártya van, és mindegyik kártyán szerepel más-más ikon. Ez azt mutatja, hogy hova kell majd építkeznünk. Illetve azt jelenti, hogy milyen különlegessége van a játéktáblán, erről majd később beszámolunk. Mellé tesszük a frakciólapkát, az, hogy milyen típusú karakterekkel szeretnénk lenni, ahol láthatóak a különböző bónuszok, amiket például ezeket körönként meg fogjuk kapni, illetve azokat, amiket a játék elején azonnal be tudunk magunknak húzni. Így néz ki például egy másik. Illetve ezzel párosítunk véletlenszerűen, mindegyiket véletlenszerűen párosítjuk, egy bónuszlapkát, ami körönként ad ajándékot, illetve bizonyos akciónként kapunk extra győzelmi pontokat. Ezekről később fogok beszélni. Mindegyik ilyen csoport közül tudunk válogatni. Például bemutatok 3 ilyen választási lehetőséget. Ez 3 csoport, és el kell döntenünk, hogy számunkra melyik a szimpatikus. Miután kiválasztottuk a nekünk megfelelőt, a stratégiáknak megfelelő frakciót, akkor megkapjuk a játéktáblát, és elkezdődhet az építkezés. Miután kiválasztottuk, hogy melyik frakcióval szeretnénk lenni, megkapjuk a játéktáblát, és fel is építjük a következők szerint. Ide betesszük a frakciónevet, a bónuszlapkát kiterítjük ide a játékterünkhöz, feltesszük a műhelyeket, céheket, iskolákat, egyetemet, palotát, a kis jelölőkorongokat, illetve a hatalom lila figurákat. Ez lesz itt a játékterünk, a bónuszlapkát ugye ezt mondtam, hogy lehelyezzük, megkapjuk a kiinduló pénzt, itt tüntetjük fel azt, hogy a játék legelső körében mennyi pénzzel, illetve mennyi szerszámmal fogunk indulni, illetve itt ilyen extra dolgokat kaphatunk, erről majd később beszélek. Ami nagyon fontos, hogy a táblán itt látjátok ezeket a színeket, ezek lesznek a fő területeink, ahova a játéktáblán fogunk tudni építkezni. Kicsit becsüllen a lámpa. Tehát én ugyebár a sivataggal vagyok, ugye a sárga színű sivataggal, tehát én majd csak a sivatag mezőkre fogok tudni építkezni, kivéve ha terraformálom, ennek is megvan a költség, erről majd később beszélünk. De most vissza a felépítéshez. Szóval felépítettük a játéktáblánkat, megkaptuk a bónuszlapkát, az induló nyersanyagokat, illetve a segédlapkát. Ezen majd át fogunk menni, hogy milyen akciók vannak a játék folyamán. Megkaptuk a 7 darab tudósunkat, amik ezek ilyen kis mépölök, munkásnak lehet őket nevezni, illetve 3 darab hídat tudunk felhasználni majd a játék során. Letettük a játékos sorrend jelölőre a megfelelő színű figuráinkat. Érdekesség, hogy a sivataghoz például a sárga szín kapcsolódik, míg az ellenfelünknek például ehhez a vörös sivatag, vagy nem is tudom mi ez, a pusztaság, ehhez a piros szín fog fixen kapcsolódni. Feltettük a játékos sorrendjelölőt, a győzelmi pontjelölőt a 20-asra, illetve a tudomány táblára föltettük a jelölő ikonjainkat. Ez volt az előkészület. Most menjünk végig, hogy néz ki a játéknak a felépítése. Haladjunk balról. Ez itt a tudomány tábla, ahol az összes játékos, nyilván, ha több van, akkor itt több szín lesz, el fog indulni ezen a sávon, szintenként haladva fölfelé, és mindig, amikor elérjünk egy bizonyos szintet, akkor megkapjuk az adott szint bónuszát. E szint fölé csak kulccsal fogunk tudni majd jönni. Ezt egyébként városalapítással szerezhetjük meg, ezekkel a lapkákkal, erről majd később beszélünk. Hogyha elértük a 9. szintig, akkor a körönkénti bevétel szintünket is meg fogjuk kapni a megfelelő szintünknek megfelelő jutalmakat.
Illetve még azt ki kell emelni, hogy a legfelső sávra csak egy játékos érhet föl az adott játékban. Itt ugye van a sorrend lapka, ide elhelyezzük a játékosok színeit, és annak megfelelően fogunk kezdeni, aki legfelül van. Hogyha mondjuk a piros passzolnak ki először, úgy zajlik a forduló, hogy bármennyi akciót végrehajthatunk egy fordulóban. Hogyha piros passzol ki először, akkor ő fölkerül az első helyre, utána pedig felsorakozunk mögötte kipaszolási sorrendnek megfelelően. A játéktábla az így néz ki, különböző típusok vannak, mint látjátok. Mint korábban mondtam, én például a sivatagra fogok tudni majd építeni. A játék körül látszódnak a győzelmi pontok, ugye ezeken fogunk instant lépkedni, amint győzelmi pontot érünk el, ezt megkapjuk. Plusz a játék végén is ennek megfelelően kapunk majd győzelmi pontokat. Ezekről később beszélünk. A bal oldalon látható a fordulók mennyisége. Minden egyes játék 6 fordulóból fog összesen állni, és mindegyik fordulónak megvan a maga célja, hogyha például palotát építünk le, egy palotát, akkor azért 5 pontot, győzelmi pontot fogunk kapni azonnal. Ha például egyetemet, akkor is 5 győzelmi pontot ebben a fordulóban. A másik oldala pedig azt jelenti, hogyha a tudomány sávon már mondjuk 2-es szinten van a piros játékos, és véget ér a forduló, mindenki kipasszolt, akkor a következő fordulóban minden egyes 2 szintenként fog kapni egy szerszámot, ami ezt a kockát jelöli. Ha például 4-esre lenne, akkor 2-szer teljesítmény, tehát 2 szerszámot kapna. Ezekről majd részletesebben később beszélünk, mindegyik fordulónak megvan a maga bónusza. Ha tovább jövünk, akkor itt látszódik a szakértelem, illetve innovációs lapkák. Szakértelem lapkát akkor tudunk kapni, hogyha iskolát vagy egyetemet építünk. Tehát minden egyes alkalommal, amikor építünk egy darab iskolát, pontosabban fejlesztünk, akkor választhatunk a 12 különböző innovációs lapkákból, ezek azok. Ezekből egyébként 4 van mindegyikből, tehát 4 van egy típusból, úgyhogy ezekért nincsen akkora versengés, úgymond. Tehát, hogyha fejlesztettünk iskolát vagy egyetemet, akkor megkapjuk a szakértelem lapkát, választhatunk. Illetve megkapjuk a mellette levő bónuszt, például ezen a szinten léphetünk 3-at a sárga szinten, vagy például ezen 2-t léphetünk és kapunk egy könyvet, ez egy erőforrás egyébként, ez így néz ki. Vagy 1-et léphetünk és 2 könyvet kapunk. Ugye ez ugyanazt jelenti, csak másik színekből. Ezekről majd még részletesebben egy-két beszélek. Hogyha az innovációs lapkákra térünk, akkor itt azt láthatjuk, hogy 6 darab van belőle. Most ugye mi 2 játékossal játszunk. Ezeket a játéktáblánk jobb oldalára tudjuk majd elhelyezni a megfelelő kialakított helyekbe. Tehát el fog fogyni teljesen a játék során. Itt alatta látható az ára, például ez az innovációs lapka, 2 ilyen kék vagy ilyen zöldes könyvbe kerül, és 3 bármilyen színű könyvbe. Illetve, hogyha még nincs megépítve a palotánk, akkor még 5 pénzt is kell érte fizetnünk. Hogyha ki tudjuk fizetni a megfelelő könyv mennyiséget, akkor el is vehetjük egy akció keretében, és behelyezzük a legalsó területre. És ez már a mi birtokunkban van. Ez volt az innováció lapka és a szakértelem lapka. Itt lentebb található a palota lapkák. Ebből csak úgy van, hogy van egy alap palota lapka, ez a 17-es, ez egy piros színű, és ezen kívül van a játékos számánál egyel több palota lapka, tehát még 3. Ezeket akkor tudjuk megszerezni, amikor megépítjük a palotánkat, vagy legalábbis felfejlesztjük. Ilyenkor ugye ez lekerül a pályára, elvesszük a kis távolító lapkát, kiválasztunk egyet, ami szimpatikus, betesszük a helyre, és mostantól ez a mi palota lapkánk.
Itt találhatóak egyébként a nyersanyagok, ezek a terraformálásra valók, hogy tudjunk építkezni, könyvnyersanyag, pénz, városlapkák, hatalom, jelzők, akciójelzők, illetve az egyéb bónuszok, amit majd a forduló végén cseréljük le. Minden egyes forduló végén lecseréljük a saját bónuszunkat valamelyik választhatóra. Ezek pedig a szerszámok. A táblán egyébként még lehet találni az akciókat, ezekről majd később fogok egyébként beszélni. Szóval így néz ki a tábla. Kicsit vizsgáljuk meg részletesebben a táblánkat. A táblánkon találhatóak az épületek elsősorban. Itt az épületek mellett láthatjuk az árát, hogy mondjuk egy szerszámba, ugye ez a szerszám, ez a kis kocka, egy szerszámba és 2 pénzbe kerül. Hogyha tegyük fel, kifizettük a megfelelő költséget, akkor megépíthetjük a műhelyünket a megfelelő területünkön. Ugyebár az fontos, hogy szomszédos legyen egy már meglévő épületünkkel, amit a játék elején fogunk letenni. Erről majd később fogok beszélni. És hogyha megépítettük, akkor a következő forduló elejé bevétel fázisban a megfelelő mennyiségekkel fogunk többet kapni. Logikusan. Például így ebben az esetben mondjuk 3 szerszámot kapnánk, így 2-t. Tehát ez így néz ki. Nagyon fontos, hogy először ezzel tudunk csak építkezni műhelyeket. Utána, hogyha letettük a kis nyilat, tovább mutat a céhre, tehát a műhelyt, hogyha fejleszteni szeretnénk, ugye egy különböző akció keretében, akkor lefejleszthetjük C-re. Tehát mondjuk itt meg van építve egy műhely, mint a Catánban, azt mondom, hogy én ezt szeretném fejleszteni C-re. Ilyenkor ez visszakerül a táblára, és a következő forduló bevételénél pedig majd ezeket fogjuk megkapni például. Aztán a céheket lehet fejleszteni vagy palotára, itt a kis nyíl, vagy iskolára. A palotára szeretném fejleszteni, hogy 4 szerszámba kerül és 6 aranyba. Ugye ilyenkor kapjuk meg majd a palotalapkát. Vagy hogyha iskolára szeretnénk fejleszteni, akkor pedig 3 szerszám és 5 pénz. Még válasszuk ezt, lecseréljük a C-het iskolára. És ebben az esetben kicsit tönkrement, választhatunk egy szakértelemlapkát, ugyebár amiről beszéltünk. Mondjuk kiválasztjuk ezt, ez szimpatikus. Ezt megkapjuk, illetve megkapjuk a szakértelemlapka melletti bónuszokat is. Ennyi az építkezés. Rendben. Itt láthatóak az, hogy milyen terraformálási lehetőségeink vannak, illetve mennyibe kerül. Egy ásóba kerül minden egyes ilyen korongot megcsinálni, amennyi távolságra van, annyiszor kell megszoroznunk az ásót. Tehát ugye a sivatagra ingyen építhetünk, a mellette levő szintekre, amennyien távolságra van, annyi ásóba kerül. Tehát ide 1 ásóba kerül, ide 2 ásóba, ide 3 ásóba. De 1 ásó, 2 ásó, 3 ásó. Az ásókat egyébként szerszámokért fogjuk tudni elsősorban megvenni. Alapvetően ez a kis jelölőnk 3 szerszámról indul, tehát 3 szerszámba kerül 1 ásó. Tehát, hogyha én azt mondom, hogy nézzünk mondjuk egy barna mezőt, itt van például egy barna mező, ahhoz, hogy ezt én terraformáljam, ahhoz 3 szerszámot kell fizetnem. Ez nagyon sok. Befizetem a közösbe, és terraformálhattam a barna mezőt. Ha egyébként ezeknek van lehetőség a fejlesztésére, ez egy tudósba, pénzbe és szerszámba kerül, ez egy külön akció, ilyenkor feljebb léphetünk, és ilyenkor már csak 2 szerszámba kerül egy ásó. Tehát még jutalmat is kapunk érte. Az elérhetőségi zónán belül pedig van a hajózási sáv, ezeket is egy munkásért és 4 pénzért tudjuk fejleszteni. Itt például nincs sávunk, de hogyha egyet feljebb lépünk, akkor az elérés például ebben az esetben legyen korrekt. Így vagyunk. Én szeretnék építkezni ide, mivel egyes az elérési sávunk, ezért vagy ezt a mezőt nézhetjük, és ide vagy ide építhetünk.
de akár ide is, mert itt van egy víz, és ide is építhetünk. Ha például 2-es szinten lenne, akkor már 2 vizet is kiadhatunk, tehát 1, 2, és már ide is vagy ide is építkezhetünk akár, vagy 1, 2, és már ide is építkezhetünk. Illetve látszik ugye a frakciónk, körönként ezeket a bevételeket biztosítja nekünk, ezt pedig a kiinduláskor kaptuk meg ugyebár, és egy érdekes részhez jutottunk, a hatalom fázishoz. Kiinduláskor így kell elosztanunk, 12-t fogunk kapni, 12 ilyen hatalomikont, 7-et itt, és 5-öt itt. Ennek a működése úgy történik, hogy amíg az egyes tálcában van hatalomjelző, addig innen kell húznunk, hogyha hatalmat szerzünk. Például az ilyen ikonok mutatják, ami jobbra mutat, akkor szerzünk, ha balra mutat, akkor pedig költünk. Tehát tegyük fel, hogy mondjuk most szerzünk ilyen 4 hatalmat, akkor az azt jelenti, hogy az alsóba húzunk ide 4-et a következő tálcába. Ha most szereznénk még 4-et, akkor 1-et ide fölhúzunk, és a maradék 3-at pedig áthúzzuk a harmadik sávba. Most tegyük fel, megint kapunk még 4-et, áthúzzuk a harmadik tálcába, és amint költeni szeretnénk, például mondjuk egy ilyen akciót végre szeretnénk hajtani 3 hatalomért, akkor ezt levonjuk, és visszakerül az egyes tálkába, maradt 4 hatalomjelzőnk. Ha most megint kapnánk 4 hatalmat, akkor már nem húzhatnánk ide, hanem amíg van itt hatalomjelző, akkor ezeket át kell húzni 3-at, és innen húzhatjuk át a 4-et. Ennyiről szól. Megvizsgáljuk a 8 különbözőféle akciót, utána pedig kezdődhet is a játék. Az első akció az azt jelenti, hogy terraformálunk és építkezünk. Ezt ugyebár az előbb mutattam be. Lényegében ez úgy zajlik, hogy miután letettük a 2 kiinduló településünket, ez így fog kinézni például. Ezt visszateszem a helyére. Szóval miután letettük a 2 településünket, és ilyen terraformálás és építkezés akciót szeretnénk végrehajtani, megnézzük, hogy hova szeretnénk építkezni. Például, ha vörös épületre szeretnénk, vagy vörös területre szeretnénk építkezni, ez egy távolságra van sivatagtól, tehát egy ásóba fog kerülni, ami nekünk ugye ezek alapján 3 szerszám lesz. Tehát 3 szerszámba kerülne, tegyünk még így, 3 szerszámba kerülne az a terraformálás, betesszük a bankba, megcsináljuk ide a terraformálást, illetve kifizetjük a műhelynek a költségét, ami 1 szerszám és 2 pénz. Tehát ezt lehelyezem, és kifizetem az 1 szerszámot és 2 pénzt. Ugye visszakapok 3-at. Majdnem. És ez volt az első akciónk. Tehát terraformálunk és azonnal építkezünk is rá. Akkor így fog kinézni. A második féle akciónk pedig a fejlesztés. Ezt látjuk is itt az ágat, amit mutattam. Műhelyből cég, cégből palota vagy iskola, iskolából pedig egyetem. Megfizetve megfelelő költséget. Tehát azt mondjuk, hogy ha én szeretném fejleszteni ezt a műhelyet, amit megépítettem, akkor tegyük fel, hogy mondjuk lenne 2 szerszámom és 6 pénzem, akkor a műhelyet ugye lecserélem, visszateszem ide a műhelyt a megfelelő helyre, kifizetem a 2 szerszámot, illetve a 6 pénzt. Ez volt a fejlesztés akció. Ami fontos, hogyha ilyenkor tegyük fel, mondjuk egy másik épület van mellettünk, és ilyen fejlesztés vagy építkezés hajtok végre, akkor ő megkapja a megfelelő hatalmat, ami ebben a sávban van. Tehát, hogyha neki egy céhe van,
akkor itt 2-es hatalom jelző szerepel. Tehát ha én itt egy építkezés vagy egy fejlesztés hajtok végre, akkor ő ennek megfelelő hatalmat fog kapni. Tehát ezt be is mutatom, hogy történik. Mondjuk én ezt itt fejlesztettem, neki itt van egy céhe, akkor ő 2 hatalmat kaphat. Emiatt ezt be is húzza magának, ugye 1, 2, és a kapott hatalom -1 győzelmi pontot kell veszítenie. Tehát 2 - 1 az 1, tehát 1 pontot veszít. Ha például ez így lett volna, most a területeket ne nézzétek, ha ez így lett volna, akkor ez 2 meg 1, tehát 3. Ha egy építkezek vagy fejlesztek, akkor 3 hatalmat kapna mondjuk, hozzáadjuk például 3-at, viszont ilyenkor le kell vonnunk még 2 győzelmi pontot, 1, 2. Ez a fejlesztés. A következő 2 lehetőségünk ezeknek a fejlesztése, amiről már korábban beszéltem. Ugye, hogy fejlesszük hogy mennyivel olcsóbb lenne például az ásóvásárlás, vagy mi ez? Vagy tehát ez a hajózási sáv. Ez egy akciónak felel meg, hogyha ezt fejlesztem, tehát befizetem az 5 pénzt, egy szerszámot és egy munkást, egyet lépek, ez egy akciónak felel meg. Tehát ez a 2 akció. Az 5. akció az akkor, hogyha van bónuszlapkánkon, palotalapkánkon, innovációs lapkán vagy szakértelem lapkán bármilyen cselekvés. Ez a 8 szögű narancssárga ikon jelzi a cselekvést, ezek. Ugye ezek találhatók meg egyébként az akciósávban itt alul a térképen. De ugye itt is van, például ezen munkást szerezhetünk akciónként. Minden egyes akciót egyébként csak egyszer lehet végrehajtani a játékban. Tehát, hogyha mondjuk én ezt az akciót végrehajtottam, vagy bárki, akkor le kell takarnunk egy ilyen X jelölővel, és azt senki más nem hagyhatja végre ebben a fordulóban. Tehát ez azt jelenti, ez az ikon, hogy az összes ilyen akciót végrehajtjuk. Például ez is egy ilyen akció. Ennek a frakciónak van egy ilyen képessége, hogy 5 hatalmat kaphat bevételként. Vagy például van egy bónuszlapka, amivel egy ingyen ásót kaphatunk. A következő akció, ugye ez a táblán szereplő akció végrehajtás, az is egy akciónak felel meg. Ugye van 3 moduláris könyv akció, ezek mindig változóak lesznek, illetve van 6 fix akció, ezek mindig ugyanazok lesznek. Ezekért hatalmat kell fizetni, ezekért pedig könyvet. A következő akciónk a munkás lehelyezése a tudomány sávra. Tehát, hogyha tudtunk szerezni egy munkást, valahogy, bevételfázisban vagy valahogy, akkor egy akció keretében ezeket lehelyezhetjük ide, 2-es vagy 3-as helyre, ugye ezeket el kell foglalnunk, de más már nem tehet. Ha 3-asra helyeztem, akkor lépek 1, 2, 3-at, megkapom a bónuszt, ugye a hatalmat, és ennyi. Ide már ugye más nem tehet a 3-asra, csak a többi 2-es helyre, és ezek ugye el fognak fogyni idővel. Ez volt egy akció. Vehetünk innovációs lapkát. Ez annyiban mutatkozik meg, erről már volt szó, hogy kifizetjük például 2 sárga könyvet, 3 bármilyen könyvet, ha nincs palattánk, akkor kell fizetnünk, tehát ha nincs palattánk, akkor kell fizetnünk, és akkor elvehettük az innovációs lapkát, és betesszük a saját táblánkba. Még egy érdekesség, ha mondjuk egy másodikat vennék, akkor például mondjuk 2 darab kék könyv, 3 bármilyen, és vagy fizetünk, ha palattánk van, vagy nincs. De viszont a másodikat, hogyha beszeretném ide tenni, az még egy extra könyvbe kerül. Ez pedig már 2 extra könyvbe kerül pluszban. Ez is egy akciónak minősül, illetve jön a passzolás lehetősége, ez a 9. lépés. Ez azt jelenti, amikor már nem nagyon tudsz mit csinálni, tehát nincs szerszámod, nincs munkásod, akcióidat, ezeket például végrehajtottad, mondjuk már letakartad ugye X-el, tehát végrehajtottuk, és nem tudom mit csinálni, már csak pénzünk maradt, akkor passzolunk. Ez annyiban mutatkozik meg, hogy megfordítjuk
kicseréljük a lapkát, tehát lecseréljük a bónusz, mondjuk ez szimpatikus, ezt elviszem, a rajta levő pénzt megkapom, és lefordítom, ezzel jelölvén, hogy én már kiszálltam az adott körből. Én voltam a sárga színnel, ezért én kerülök az első helyre. Ilyenkor a piros játékosom bármennyi akciót még végrehajthat, ameddig ő tud, és van nyersanyaga meg akar szerepelni, és hogyha kipasszolt, akkor ő is kicserél a bónuszlapkáját, és letolja a második helyre. Így ő majd második lesz a következő körben. Miután mindenki kipasszolt, és megvan a bónuszlapkák, megkapjuk a körvégi pontozást. Például a piros játékos kap pluszban 2 szerszámot azonnal. Így. Miután ezzel meg vagyunk, jöhet a bevételfázis, és megnézzük, hogy milyen kis műhelykék, milyen kis kézikonok vannak, és ennek megfelelően megkapjuk. Például én most kapnék 3 szerszámot, 2 pénzt, 1 hatalmat. Ez mondjuk így néz ki, 1 hatalmat kapok. Ugye 2 pénzt, 3 szerszámot. Illetve még itt is van például 2 hatalom és még 2 pénz. És kezdődhet újra az akció. Lefordítjuk egyébként ezt az első fordulós jelzőt, és majd a második fordulósat fogjuk figyelembe venni, amikor is például a műhely képítésért azonnal kapunk 2 győzelmi pontot.